Hogyan váltak a világ legnagyobb emlősei az óceánok uraivá? Visszatérünk abba a korszakba, amikor a bálnák lábakon jártak. They kept the up and down spinal movement, so they're still galloping in the water. Körbejárjuk az evolúció titkait, 50 millió év eseményeit. There are so many fossils still hidden inside the rocks. Az egyiptomi Bálnák Völgyének titkai február 29-én csütörtökön indul a Viasat Nature-ön.